Második világháborús csontokat találtak a fővárosi Széll-Kálmán tér mellett. Az Index szerint a munkások kitették az emberi maradványokat a kerítésre, és osztogatták azokat az arra járóknak. A Honvédelmi Minisztérium hadisírgondozással foglalkozó munkatársai szerint kegyeletsértést követtek el. 1945-ben több ezer német és magyar katona, illetve civil halt meg a Széll-Kálmán tér környékén. Valószínűleg az ő maradványaikra találtak rá most. Érkezik a 61-es villamos az ideiglenes végállomására a Szilágyi Erzsébet fasoron. A Széll-Kálmán tér átalakítása miatt több hónapig csak idáig jár. Nem csak a téren, a végállomás környékén is dolgoznak. Csütörtökön csatornaépítés közben emberi csontokat találtak a munkások. Egy arra járó újságíró fotót is készített arról, hogy a csontokat egyszerűen a kerítésre rakták. A Facebookon közzétett posztjában azt írta, az egyik munkás meg is szólította. Van ám itt belőle rengeteg, még a háborúból. A kabátgombokat összeszedik, de a csontok senkinek sem kellenek, elviheti. Az Index újságírójának másnap egy munkás azt mondta, több csont is eltűnt, feltehetően valakik elvitték. Amit nem vittek el, azokat visszatemették, vagy a sit közé dobták. Hadisírgondozók dolgoznak az egyik gödörben, az ő dolguk a világháborús maradványok feltárása. Több csontot is találtak, és ezeket a fémtárgyakat. Vezetőjük azt mondta, hibát követtek el a csatornázó munkások, amikor megbolygatták a sírhelyet, ezzel kegyeletsértést követtek el. A hadisírgondozók arra kérnek mindenkit, hogyha emberi maradványokat találnak, akkor ne bolygassák a lelőhelyet, ne vigyenek el onnan semmit, hanem szóljanak azonnal a rendőrségnek. A halottak mellett ugyanis olyan ruhadarabok, eszközök lehetnek, amik segíthetnek az azonosításban. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ha bármit találnak a halottak mellett, nem szabad elvenni vagy elmozdítani, hiszen lehet, hogy ez az utolsó lehetőségünk, hogy megállapítsuk a nemzetiségét vagy a hovatartozását, és csak így tudjuk őket visszaadni, őket a szeretteiknek. Valószínűleg az 1945-ös februári német kitörési kísérlet áldozatainak maradványait találták meg. Akkor német és magyar katonák megpróbáltak áttörni a szovjet csapatokon. Ebben 43.900 katona vett részt, de civilek is, és ebből a létszámból összesen 700 érte el a saját vonalakat. A legnagyobb vérfürdő az itt a Széll-Kálmán tér, Szénatér és a János Kórház közötti részen történt. Itt szerintem legalább 3-4 ezer ember halt meg csak itt. A Honvédelmi Minisztérium vizsgálja, hogy a kivitelező felelőse a kegyeletsértésért. Ezután derül ki, hogy indítanak-e valamilyen jogi eljárást.